ha így modulárisan végignéznénk, hogy miket kell akkor így lépésről lépésre áttekinteni, illetőleg rendbe rakni adott esetben, akkor mik azok a fő elemek, amiket megvizsgálnál, és egyfajta módon akkor azt mondanád, hogy akkor ott lehet, hogy ha úgy látjuk, akkor szükséges mondjuk rendet rakni, vagy valamennyire felkészíteni arra, hogyha jön egy külső vevőjelölt, aki ugyanúgy hoz egy jogi csapatot, és mondjuk átvilágítaná, akkor biztosan ezeket a területeket nézni át, és akkor így tudjuk exitre éretten átadni a céget jogi szempontból. Igen, hát alapvetően a cégnek az alapdokumentumát kell első körbe áttekinteni. Ez ugye a létesítő okirat, nyilvánvalóan ezt cégstípustól függően hívhatjuk éppen társasági szerződésnek, vagy alapító okiratnak, vagy alapszabálynak is. Ugye ez az a dokumentum, ami ugye a társaságon belüli jogviszonyokat szabályozza gyakorlatilag. Ezt át kell tekinteni. Nyilvánvalóan ugye a jövőben is ugye ehhez kötve lesz a vevő, vagy éppen ezt akár módosíthatja is, de tisztába kell lenni a belső jogviszonyokkal, amit egyébként akár még a felek el is téríthetnek saját egyedi megállapodás keretében, egy ugye úgynevezett szindikátusi szerződésben, megállapodásban. Azt is meg kell vizsgálni, hogy ott esetleg tettek egymás irányába bizonyos kötelezettségvállalásokat. Sokszor az exit lehetőségét is egyébként egy ilyen típusú dokumentumban szokták szabályozni, és tesznek mögé különleges feltételeket, szabályokat. Abban az esetben, ha ilyen történt, akkor kifejezetten ennek a dokumentumnak a figyelembevételével kell lejárni. Tehát ez egy ilyen nulladik lépcső, hogy ezt a két dokumentumot, vagy adott esetben csak egyet megvizsgáljuk,